Te látszódok? Nem. Nem, nincs benne a fejed. Új év alkalmából fogadják tőlünk sok-sok szeretettel Baki videónkat. Jó szórakozást kívánunk! Drága Beám, akkor most hogy is van ez? Vagy mit kell mondanom? Részletekre kattintson a klikre. Mehet. Ha most vásárol 15 000 forint értékben egy bármire elkölthető vásárlási utalványt, akkor akármelyik, nem tudom elmondani. Ez akinek nem tetszik a kabát. Meg a pittyegés. Várjál, A részletekért kattintson! A klinkre. Szia Maria, mindjárt indulunk, csak tudod, tegnap azt történt, hogy a Mr. Sale-ben az öltöny mellé kaptunk ajándékba 2 öltönyt. Nem. Második ajánlat. Itt a nyár, töltse fel ruhatárát, rövidújú pamuttartalmú ingel. Amennyiben most esküvőre készül a család, akkor érdemes vásárolni egy 100 000 forint értékű utalványt. Hogy miért? Mert választhat mellé egy másik öltönyt. Milyen másik öltöny? Ezen a héten 3 ajánlat. Oh yeah! 20 000 forint értékű vásárlási 20 000 forint értékű vásárlási ajándékot kap ajándékba, ha 20 000 forint értékű vásárlási ajándékot kap. Tudja ön, hogy hogyan vásárolhat öltöny gyakorlatilag ingyen? Jöjjön el a Mr. Sale öltönyüzletbe és vásároljon, vagy mit csináljon? De... Igen. Kezdted dönteni? Köszönjük, hogy megtiszteltek bennünket 2016-ban is a bizalmukkal. Idén is várjuk Önöket sok-sok... Köszönjük, hogy megtiszteltek bennünket a 2016-os évben is a bizalmukkal. Jövő... Idén... Na. Köszönjük, hogy megtiszteltek bennünket a 2016-os évben is bizalmukkal. Idén is várjuk Önöket sok-sok szeretettel és nagyon sok izgalmas akcióval. Boldog új évet kívánunk!